Laci pódium. Köszönöm szépen. Írva. Ilyen az élet, az én nevem Busa Pista, soha nem tagadtam, nem változtattam meg. Belőlem a slang, a steng, bármi történt nyelv, mint Louis Vuitton, hogy az űrhősök látnak, hogy rajtam nincs játszana, talán csak a vödör. Nem vagyok amatőr, engem nem anya vagy a tör, másról van itt szó, lehetsz tanító, lehetsz kamerás, vagy éppen fotós. Apropó, naplópók, másról van itt szó. Hip-hop tanító, a slang mámorító, bármilyen irányból, bárhol, bármikor, bárkinek, bárhol. Ez a franyó, gyerünk, tegyél rá, mert most a jó. Franciaországból éppen magyarul, Sanda agyanú, miről bordisszáll a Busa Pi, rimeket nyomat kelettől nyugatig, magyarba, éppen franciába, kinek mi a garanciája, talán ettől állsz félre a szája, nem lesz a B-nek epilepsziája, és nem fog itt összeesni. Van, akit kell szeretni, nem csak tönkre tenni, mindenkit pedzegetni, ettől leszel eredeti, veszi a stílus, nem fenyegeti. Mert a szavak jönnek, akár arany vagy kölcsei, tudod, mocskosak más emberek erkölcsei, de valamit kell költeni ennek a világnak, mert van, aki ezt kívánja, én ezt teszem már 20 éve. Minden nap gyakorlom, és nem leszek trébe. De ez este nem csak rólam szól, hanem a barátomról, Franyóról.